Mit jelent az esőmanók? Élményt, hátországot, otthonosságot, bizalmat, megnyugvást, és hogy nem vagyunk egyedül. Arra emlékszem, hogy 3 éves koromban, amikor még óvodába jártam, anyukám úgy döntött, hogy elmenjünk az esőmanókhoz, Marian nénihez. Az első benyomásaim arra még nem emlékszek, de az utóbbi években annyira megszerettem ezt a csoportot, ugyanis egy olyan löketet adott nekem, amitől bármit meg tudtam tanulni. Azt mondom neked, hogy esőmanók, csoportfoglalkozás, mi jut eszedbe róla? Nagyon szeretek utazni. És a csoporttal jó találkozni? Igen, itt sok barátom van. A nyári táborokról mi jut eszedbe? Hát a legjobb élményeim, azok a nyári táborok. Melyik volt a legjobb program a táborban? A szexuális strand, csúszdák miatt. Endre jár havonta az esőmanókhoz csoportfoglalkozásra. Ő barátkozik, úgymond a kis csoporttársaival, nagyon szeret velük együtt lenni, alig várja, hogy jöjjünk. És hát ugye az esőmanósok nagyon jó programokat is szerveznek. Én voltam már szülőklubon, ami nagyon jó volt, mert megismerhettem személyesen a többi szülőt, és ez egy nagyon jó csapat, mert bátran kérdezhetünk egymástól, és segítőkészen próbálunk egymás felé lenni. ...2020-ban volt az első élmény, amikor megtapasztaltam ezt az esőmanós tábort, és olyan programokat szoktak csinálni, ami fergeteges. Például a Budapest, na az mindig is nagyon jó volt szerintem. Még ami a nyári táborból jut eszembe, hogy ott tudtam felépíteni a legnagyobb baráti köröimet, és a tavalyi évben még a barátomat is el tudtam hívni, természetesen miattad, mert kedves voltál, és még más élmények is fűződnek ehhez. De legfőképpen a barátkozás, meg az, hogy például mi ugyanolyan emberek vagyunk, csak máshogyan felépítve. Négy éves volt az Endre, amikor markánsan kijött egy kórházi bentfekvésnél a tünete, és ott említették, hogy esetleg autista. És utána további 4 évünkbe tellett, hogy mentünk egyik helyről a másikra, és megkaptuk a diagnózist. Ekkor ő már iskolás volt, szerencsénkre benn maradhatott az általános iskolába, ahol járt. A diagnózist, ahogy megkaptuk, nem volt igazán szülői támogatás részünkre, és én egy kis faluból származok, ami Bács-Kiskun megyében van, és teljesen egyedül voltam. És elkezdtem keresni, hogy a közelben hol lehetne ugye, egy ilyen szervezet, ahova csatlakozhatnék. Közeli településeken nem találtam, és akkor láttam, hogy Szexárdon van egy ilyen egyesület, és felkerestem az esőmanókat, akik nagyon nagy szeretettel fogadtak minket, és az első találkozásunk az olyan csodálatos volt, a személyes találkozás, hogy Endre elmehetett egy esőmanós nyári táborba, úgyhogy reggel hoztam a gyermeket, és átvették tőlem ismeretlenül, és élményekkel telve boldogan érkezett haza a gyerek a táborból.
Viktor, mit jelent neked az Eső Manók fiatal felnőtt csoportba járni, találkozni a többiekkel? Nekem ez azért fontos, mert így tudok találkozni olyanokkal, akik igazából, akik én vagyok, csak igazából más életet élnek. Jókat, rosszat, de mindannyian autisták vagyunk a szívben, nem? Várod a találkozókat? Persze, hogy én nem várom ezeket, csak azért, hogy találkozok a többiekkel, és csak úgy lássam, és mennyire szórakoznak itt. Szoktál te jönni hozzánk önkéntesen segíteni is? A jótékonysági futásoknál szoktam lejönni a szüleimmel, legtöbbször anyukámmal, és ott vagyok a célnál, és adom ki az érmeket a futóknak. A programokon legfőképpen a futás, ami mindegyik gyereknek részvétele van venni valahogyan. Például tavaly biciklivel mentem, és ebben az évben is biciklivel fogok. A második az viszont azok a foglalkozások, amikkel gyerekekkel szoktak foglalkozni, az ugyanis barátságokat, meg mást is rejtegethet. Amitől a legjobban félek, hogy megszűnne ez az egész, ugyanis amikor először kezdtem járni, nem gondoltam volna, hogy egy olyan szintre fogok fejlődni, mind barátilag, mind máshogyan, hogy megszeressem ezt a csoportot. Az utóbbi években nagyon jól éreztem magamat, mert érzem azt, hogy ez egy második család számomra. Gerit végeztem el, viszont még gondolkozunk azon, hogy visszamenjek a technikumra, hogy legyen tapasztalatom a gyaxiban. A hétköznapokban most mit csinálsz? Most animációkon dolgozok, illetve festek. Meg ugye a szokásos, hogy családnak csinálok valamilyen jó finomat ebédre, vacsorára. Ha azt mondom neked, hogy Eső Manók klubcsoport, mi jut neked eszedbe róla? Biztonság, boldogság és szeretet. Szoktad várni, hogy találkozzunk? Mindig, és mindig. Ha igen, akkor miért? Azért, mert tudom, hogy ott nagyon jó emberek várnak ott, akik szeretnek, elfogadnak engem, és az engem tiszta nagy szeretettel így tölti fel a szívemet, hogy végre egy olyan csoportban vagyok, ahol tényleg nagyon jó emberek vannak, és így tárt karokkal várnak engem. Egyszerűen imádok itt lenni. Viktor 20 éves. Gimnáziumba járt Bonyhádra, ahol igazából 4 évet elvégezte, de nem sikerült neki leérettségizni. Épp a közelmúltban beszélgettünk Viktorral ezzel kapcsolatban, hogy ő mit képzel el, tehát hogyha egyszer lesz esetleg egy párkapcsolata, vagy gyerek, tehát ugye próbálunk egy picit pozitívan gondolkodni, és nagyon megható volt számomra, amit ő mondott. Azt mondta, hogy ő nem szeretne gyereket magának, mert mi lesz, hogyha ő is autista lesz. És itt teljesen elérzékenyült, ő is, én is, és én mondtam, hogy ha én nekem újra föltennék a kérdést, és tudnám, hogy autista lesz a gyermekem, hogy mit tennék, és én nyugodt szívvel azt mondom, hogy igenis, én szeretném őt így is világra hozni, még ha tudom, hogy milyen nehézségekkel is jár. Nyilván nem tudjuk, hogy mi az, ami előttünk van, és nagy fejtörést okoz mindannyiunknak, szülőknek, hogy mi lesz a gyermekünkkel, ha mi már nem leszünk. Úgyhogy nagy kérdés ez szerintem.
René 24 éves, ő egy nem beszélő autista fiatal. Jelenleg egy nappali ellátóba jár Bonyhádra, tehát így a napközbeni ellátása megoldott. Mi édesanyámmal élünk. Ő már egy idős, 77 éves. Tehát ha egy bármi esemény történik, egy orvos, egy kórházi ellátás, az bizony egy elég nagy szervezést igényel. Ugye, ami kicsik, addig azért reménykedik az ember, hogy utoléri a többit, felzárkózik, ő is valamilyen szinten, aztán ahogy nőnek, egyre jobban látjuk azt, hogy bizony nem fogja utolérni a többieket, nem fog felzárkózni, és ugye beférkőzik a mindennapokba, azért a aggodalom, félelem, az rányomja a bélyegét a mindennapokra, és egyre inkább látjuk azt, hogy ha mi nem leszünk, akkor az ő jövője nem lesz megoldva. És ez a legnagyobb félelmünk és aggodalmunk. És azt hiszem, ezt elmondhatom minden felnőtt autista szülő nevében is. Az Esőmanok életében már 14 éve, hogy jelen vagyunk. Peti jelen pillanatban 20 éves, szerető családban nevelkedik, sajnos nem beszél, így nehéz a napjaink, mindennapjaink. Apa rendezi most jelen pillanatban, ő van otthon vele legtöbbet, ő készíti nap mint nap, mind segíteni kell az öltöztetésben, mosdatásban, az étkezésben. Aggodalmaink vannak, mert nagy legény, mi sajnos öregszünk, szoktuk mondani, hogy mi sem élünk örökké. Gyógypedagógusként szakszolgálatnál találkoztam először a családokkal és a nehézségekkel, és tulajdonképpen ez is vezetett ahhoz minket, hogy 2010-ben megalakult az Egyesület több szülő részvételével. Hát sok nehézséget is fel lehet sorolni a kezdetekben, a kicsi gyerekek, akár óvodakeresés, a későbbiekben a kicsit nagyobb gyerekeknél az iskolakeresés gondja az, ami a családokat nyomasztja. Iskolaváltás is nagyon sok esetben előfordul, és leginkább az, ami nehézé teszi a gyermekek életét, hogy a több iskola után lehet, hogy egyéni tanrendben kell tanulniuk tovább, kikerülnek a közösségből, és a jövőkép az nagyon sokszor bizonytalan, és nem lehet tudni, hogy mi lesz, és mit tud tenni még a szülő, hogyha nincs infrastruktúra, ahova tovább tudnának menni a gyerekek. És tulajdonképpen ezért is jó, és szeretnénk az Egyesületbe ezt a törekvést folytatni. Endre úgy érzem, hogy nem fogja megtalálni a helyét. Nincsen egy szociális háló, ami segítené őt. Hiába, hogy jó képességű autista, de vannak olyan problémái, amiben ő segítségre fog szorulni valószínűleg egész élete során. És nagyon nagy szüksége lenne arra, hogy egy támogató közegbe élhesse az életét. Tudom azt, hogy az Esőmanok tervezi egy autista otthon kialakítását, és én nagyon reménykedek abba, hogy a úgymond jobb képességű autistáknak is sikerülne létrehozni egy olyan egységet, ahol ők egy ilyen kis garzonlakásba tudnának élni, amennyire kellene, annyira megsegítenék őket, ugyanakkor onnan ki tudnának járni dolgozni, és úgymond hasznosnak érezhetnék magukat, és valóban hasznos tagjai lennének a társadalomnak. Mindenképpen szükség lenne egy olyan helyre, ami nem csak a nappali ellátásukat oldja meg, hanem
hosszú távon rábízhatjuk a gyerekeinket nyugodtan, tehát biztosak lehetünk abba, hogy jó helyen lesznek, ami már nem leszünk. Nagyon örülök az Egyesületnek, hogy így felkarolta ezt a bentlakásos ellátásnak a megindítását, mert mint lehet látni, nagyon sok a 20x éves korosztályú ellátásra szoruló fiatal felnőttek, lehet azt mondani, korúaknak a megoldása. Nagy fájópont, hogy mi lesz későbbiekben, mi lesz az ő életükkel. Mi az, ami nagy segítség lenne nektek szerinted hogy a Viktor felnőtt életében, jövőképben? Hát mindenképp egy olyan hely, ahova én őt biztonsággal tudnám akár napközbenre, vagy bármikor. Tehát, hogy tudom, hogy van egy olyan hely, ahol rávigyáznak és gondozzák szeretettel. A kérdés, hogyan tovább? Tanköteles kor után az autizmussal élők számára az életkilátások jelentősen beszűkülnek, hiányzik a megfelelő támogatás és ellátás. Ez súlyos problémákat vet fel az érintettek jövőjével kapcsolatban, és sürgős intézkedéseket igényel az emberekhez méltó életfeltételeik biztosítása érdekében. Az autista felnőtt ellátás beindítása 2015 óta határozott célja az Esőmanók Egyesületnek. Elképzelésünk 30 fős nappali ellátás biztosítása, fejlesztő foglalkoztatás, támogató szolgáltatás és támogatott lakhatás. Dolgozzunk együtt a kék világ gyermekeiért!